Szia, Benni! Szia Bálint, hogy vagy? Köszönöm, jól, és te hogy vagy? Nagyon jól, köszönöm. Nagyon jó. Hol vagyunk? Budapesten vagyunk, és nagyon szép a város. Tetszik. Itt vagyok, mert akarsz beszélgetni magyarul. És két hónapja vagyok, és két hónapja itt vagyok. És az azért, hogy nem beszélek nagyon jól magyarul, de minden nap tanultam és beszéltem az emberekkel. Oké, és a magyaron kívül meg milyen nyelven beszélsz? Franciául, angolul, írül, spanyolul, olaszul, portugálul, esperantóul és németül. Az összesen 8. Köszönöm szépen. Köszönjük. 8. Jó. És most már magyarul. És most magyarul, de nem folyik Ha? Az 8 nagyon jól beszélek. Aha. És például úgy tudom, hogy tanultál csehül is. Cseh nyelven. Mert voltál Prágában. Cseh, igen, de... És azt nem gondolod úgy, hogy... Nem, mert a misszió után eldöntöttem, hogy nem a nyelv nagyon érdekes, de nem sok barátaim van, hogy 3 hónap tudok beszélni jól a nyelvet. Sajnos itt vagyok csak 2 hónapja. De utána fogok megtanulni magyarul, és beszélem magyarul. A misszió nem véget nem ért véget. Igen, nem ért véget. Szereted? Tetszik a magyar nyelv? Igen. A magyar nyelv nagyon érdekes, és az emberek, mindenki mondott, hogy a magyar nyelv nagyon nehéz. És jó, nem könnyű, de nem konstruktív, hogy beszélsz, hogy a nyelv túl nehéz. És emberi nyelv van, és nem iszol egyáltalán alkoholt. Sajnos nem ismerem a magyar alkoholt. És a spanyol alkoholt és a francia alkoholt. Semmit. Hogyan foglalnád össze 5 szóban Magyarországot és a magyar nyelvet? Mi a véleményed? Oké. 5 szóban. A magyar nyelv furcsa, de érdekes. És a magyar emberek segítőkész, nagyon segítőkész, igen, de mert mindig segít. Igen, és nem beszéltem, a magyar nagyon rossz, nem. És nagyon szimpatikus, és király. Ezt most tanultad? Igen. Nagyon jó. És még egy végre. Visszajössz Magyarországra még? Mert ugye most... Igen, de nem is tudom
mikor, de tetszik Budapest, és nem nehéz utáni Magyarországon. Nem is tudom mikor, mert akarom tanulni második nyelvet, és világutazó vagyok. Világutazó vagy. És de viszont nem is tudom mikor, de jó. Oké. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen, köszönjük az interjút. Megmondom őszintén, le vagyok nyűgözve. És mindezt 2 hónap alatt. Tehát így a kérdések, az így volt 7 kérdés, amit átküldtem Berinek, és mielőtt elkezdtük volna az interjút, így mondta, hogy beszélhetünk bármiről. Úgyhogy tényleg lákalappa. Ez abszolút nem volt beállított, ez teljesen rögtönzött volt. Köszi szépen! Köszönöm, és... Valamit esetleg ilyen utolsó szóval üzenni? Mi a Benni filozófia? Sex, drugs, rock'n'roll? Nem, csak beszélni. Mindig beszélni. Nagyon könnyű beszélni. Köszönöm szépen, és sziasztok! Hello!